is a mentőt, köszönöm, visszhal. Kocsi, de jól nézek valaki. Így szerintem ő lesz az. Úristen, megjött. idióta, így is haldoklok már, faszom. Mondd meg azt a mondja, sarki hogy kurvának, hogy szeretem. Nem Jó fogok napot, túlélni. jó napot kívánok, uram, hogy tetszik lenni? Ne, ma meg vér van mindenhol, szerintem, hogy vagyok, bazd meg? Fosok rá, akkor az úrnak kikötöm szépen a biztonsági övét, és akkor most kisegítem az úriembert az autóba, jöjjön, fogom a vállát az úrnak. Ó, te maga teljesen jó van. Magával nincs semmi Nem probléma. vagyok jól. Leveszem a gyújtást. Oké, akkor hozzuk a hordozóágyat. Oké, ott van. Nem érem el! Gustavo, szedd ki! Nem érem el! Jó, azt a denej, Nick ráför ki az ajtón, Nick, Besi, szedd már. Hát akkor nincs más választásunk. Hát akkor megfogom az úrnak a két lábát, és akkor most húzom magam után az úriembert, kurva anyádat, és akkor szépen egy óra, egy lendülettel fölbaszom oda az úriembert. Hoppá! Hát ez túlment, geci. Akkor megfogom még egyszer az úriembert a vállától. Hoppá! Nick, mint a gyerekpincém, na kiveszem a gyújtást a kocsiból. Indulhatunk. Várjál, kiveszem a gyújtást a kocsiból. Van benne katalizátor? Van benne? Hé, Itt van a katalizátor! Az rád egyébként szíved a szálljál vissza. Drágos, úgy, napszállító, megjött. Bártünk. Mehetünk! Ilyestem! Bártünk. Ott Ilyestem! maradsz, te buzi!